Start. Start. Elindult a napi főverseny, az Upstart 2500 méteres távon. Kicsit vegyesen, óvatosan kezdtek néhányan. Hát nem úgy Bazsivil, aki Mitja Slavics kezében nagyon-nagyon jól elindult, és egyre viszonylag jó tempót diktálva vezet. Mögötte Zitti Tutit látom, Valentinot látom, két favoritot, Delicious Design, egészen kívül Magic Look. De a vezetőló nagyon megy, a többiek talán egy picit próbálnak ott taktikázni, vagy pihenni a középmezőnyben. Gigant Wings mögött Apple Knight, Adamo, Fling, Zeno, Boko, és a meglehetősen óvatosan kedvő Zlatan Liv zárja a sort. Megnyújtott, elnyújtott libasorban az Upstart díj mezőnye, és hát egyelőre Bazsivil szélvérzgyorsnak tűnik, nem tudom, hogy mennyire szándékozott vele Mitja Slavics ennyire nagy tempóban elmenni, vezetni, de szép lassan 30-40 méteresre is fog kízni az előnye, hogyha így folytatja. Bazsivil nagyon megy, nagyon robog, nem győz rajta fogni valamennyit idomár hajtója Mitja Slavics, ő egy derbi reménység, és rögtön komoly versenyben hozzá ki, miközben a bolyban az üldözők között van egy hibázoló Giant Wings az, aki úgy tűnik, hogy pillanatra elbizonytalanodott. Nagyon sok van még azonban hátra a versenyből, de ez most már lassan 40 méteres előny. Nézzük, hogy mi a helyzet az üldözőkkel. Hát egyelőre Zitti Tutti Velko Mazsittyal hozza a bolyt a mezőnyt. Meglehetősen nyugodtan figyelik az eseményeket, hiszen azért még sok van hátra a versenyből. A másik szlovén Magic Look Janko Szagájjal ott van a második spurban, mellette pedig Valentino színeit ünnek föl Lakatos Csabával. Egy kör van hátra a versenyből, egy picit csökkent Bazsivil előnye, határozottan lassít Bazsivil, és akkor jönnek a többiek. Hát határozottan lassít, de lehet, hogy azért ez nem egy szándékos lassítás. Nagyon-nagyon lelassul Bazsivil, eszméleten tempóban feküdt benne Mitja Slavics, és nagyon úgy tűnik, hogy azért ezt kicsit elmérte már, mint hogy a Bazsivil saját magának, mert hogy teljesen rászaradnak a többiek, és el is fognak menni. Alig, hanem mellette, méghozzá Zitti Tutti vezetésével, Magic Look Valentino, tehát jönnek most már azért a favoritok, Delicious Design és Adamo Fling színe is feltűnnek most már ott a frontban, úgyhogy komoly változások. Zitti Tutti, Velko Mazsittyal a 800-as táblához érve, az, aki átvette most már a vezetés. Bazsivil teljesen megáll, Zitti Tutti mögött ott van Magic Look, Adamo Fling és Valentino, tehát a négy esélyes most már a frontban. Sagály még remindított, beül Mazsitty mögé, Adamo Fling viszont vezéremesével folyamatosan támad, és amikor a mezőny, az Upstart díj mezőnye eléri az 500-as táblát, akkor fejfejt jön Zitti Tutti és Adamo Fling. Jön az utolsó 500 méter, és az élen maradtak négyen véletlenül fogják eldönteni ezt a versenyt, de azért még Apple Knight-nak is lehet jó momentuma. Régen látott Zitti Tutti vezetésével jönnek majd a lovak a befutó egyenesre, megint jó versenyt fut Adamo Fling vezéremesével, benne a falon jól tartja magát Magic Look, és Valentino Lakatos Csabával elindít egy hosszú rohamot. A harmadik spurban jön ki a kanyarból, hárman szinte teljesen egy vonalban, Magic Look pedig zsákutcában versenyez, kívül nagyon friss Valentino támadja Zitti Tutti, és Valentino gyorsabbnak tűnik, és hosszú távon is leteszi névjegyét Valentino. Valentino nyeri a versenyt, Zitti Tutti a második, Magic Look a harmadik, a negyedik helyére pedig Adamo Fling érkezik.